Állkapocsizleti kiegyensúlyozatlanság esetén a pácienseink valamiféle panasszal jönnek. Ez pontosan elég inspiráció arra, hogy elkezdjék. Tehát akkor, hogyha valakinek fáj a arca, megmozdulnak a fogai, fejfájásai vannak, kattog az állkapocsizlete, zúg a füle, nagyon sok fajta tünettel jöhetnek. Vannak olyan páciensek, akiket általában a neurológus küld, olyan fájdalmakkal, aminek nem találják az okát. Tehát amit a nyugati medicínában nem találnak. Például szájfenéki fájdalom, például orcacsont körül jelentkező fájdalom. És már mindent körüljártak, és valamiért nem megy. A terápia eredményessége szempontjából elengedhetetlen az, hogy rossz szokások ne legyenek a háttérben egy idő után, mivel ha a terápiában arra fókuszálunk, hogy az izmok működését helyreállítsuk, és egy egyensúlyt felállítsunk, tulajdonképpen az agyakizmok, a nyelvizomzat és a légzés, valamint a testtartás komplexitásában, hogyha ezek a rossz szokások ezek fennállnak, akkor ezeket, amiket még kikorrigálunk a terápia során, ezek a rossz szokások, ezek visszarombolják. Tehát gyakorlatilag lépünk egyet előre, és megyünk hátra kettőt. Tehát nem tudunk a terápiában haladni, mivel ezek hátráltató tényezői a terápia eredményességének. Miofunkcionális tréner az abban segít, hogy a nyelv fölszokjon a szájpadlásra, az ajak erősödjön és zárt legyen. Fogszabályozásnál is, ugyanúgy, mint a mioterápiában, 4 fontos dolgot figyelünk, az, hogy hol a nyelv, hogy ez fönt legyen a szájpadláson, az ajaktartás milyen zárt legyen és erős, a légzés az orrlégzés legyen, és a testtartás az egyenes legyen. Mint hogyha itt egy aranyfonalat húznánk fel. Mindig ezt a 4 dolgot figyeljük, mert hogyha ez kiegyensúlyozott, akkor egyrészt a test kiegyensúlyozottan fog fejlődni, illetve hogyha van valami elváltozás, akkor könnyebb helyre rakni, vagy megtalálni annak a gyógyulási útját. Alapvetően másképp kell megközelíteni egy gyermeket terápiás szempontból, mint egy felnőttet. Igazából a fő különbség az abban van, hogy a gyerekeknél a berögzött rossz szokás az ugye még kevésbé van sok esetben elmélyülve, mint mondjuk egy felnőttnél, aki 20-30-40 éven keresztül használja nem megfelelően a testét, illetve ezeket a reflexeket, amik a testhasználat mögött húzódnak meg. Viszont a felnőttek terápiájában annyi előny van, hogy nagyon sokszor ugye a felnőttek tudatosabbak, mint a gyerekek, és a gyerekek ugye ösztön szinten használják a testüket, és ebben a terápiában nagyon fontos a tudatosság. Tehát addig, amíg egy felnőttnél sok esetben könnyebb elérni a tudatos testhasználatot, ez gyerekeknél esetenként nehezebben történik meg, viszont ők még plastikusabbak, tehát a korrekció szempontjából előfordul, hogy gyorsabban sikerül korrigálni, mert nem annyira mélyen berögzött reflexmechanizmus kijavításáról van szó.